folytatjuk magyarországi bejáró túránkat. Itt van velem Lili is. És hát annyi történt, hogy jó néhány óra utazás után megérkeztünk Pécsre, ugyanis a jól megérdemelt szabadságunkat töltjük. Igen, és hiszen most lesz a születésnapja, és nem járt még Pécsen, ezért csinálunk egy videót. Bizony, be fogjuk járni a várost, és ezzel akart engem meglepni, úgyhogy itt foglaltunk szállást, itt leszünk egy pár napot, és fel fogjuk fedezni mindent, amit lehetséges. Közben pedig itt van mögöttem már a buszállomás. Láthatjátok, hogy vadonatúj buszok is járnak, de egyébként 1000 éves Volvók is közlekednek. Ezekre vettünk egy 72 órás bérletet, ugyanis azért vannak itt is távolságok, és hát nem szeretnénk rengeteget sétálni, majd csak a maximumban belvárosban. Nézzünk egy kicsikét körbe, aztán menjünk a szálláshelyre. Tartsatok velünk! Ugye itt van maga a vasútállomás, ami hát nem éppen egy nyugati pályaudvar, és nem is egy nagyvárosnak a pályaudvarának tűnik, és régi szocialista épületek vannak itt, ez a MÁV-nak gondolom a központja, valamint ugye itt a buszállomás. És akkor elmegyünk arra felé egyenesen, hiszen ott lesz majd a 4-es busz, ami kell nekünk. És a 4-es buszra felszállva ideértünk Pécsnek a nyugati részére, Uránvárosba. Elég furcsa neve van. És itt lesz a szállásunk. A mai nap folyamán már nem fogok vlogolni, hiszen azért magánprogramra jöttünk, de viszont holnap a városba fogjuk járni, és megmutatom nektek, úgyhogy találkozunk holnap reggel. Este van, és ugye arra volt szó, hogy magánprogram, ezért nem fogok sok mindent vlogolni itt a szállodában, viszont a wellness részleget megmutatom nektek. Hát ez a wellness részleg, egyébként itt van a, hát hogy mondjam, ilyen szuterénben, úgyhogy elég jó, van egy ilyen hidegvizes medülőmedence, van egy jacuzzi, amit most azért nem mutatok meg max innen, mert ott ül bent egy hölgy, és nem akarom zavarni. Vannak nyugágyak, illetve arra fele van gőz, infra, illetve finn szauna, úgyhogy hát itt ki lehet kapcsolódni. És a legjobb, hogy hát hiába nem emeleten kaptunk helyet, hanem itt gyakorlatilag egy ilyen szuterénben, tehát a -1 és a földszint között, viszont közel van a wellness részleg, gyakorlatilag 2 perc sétára. Na mindegy, találkozzunk reggel, mi még megvacsorázunk, és akkor onnan jelentkezem. Jó reggelt kívánunk mindenkinek! Tegnap wellnesseztünk, meg el voltunk, vacsoráztunk, úgyhogy magánprogram volt. Ma viszont bevetjük a várost, és körbe fogunk nézni, megnézzük a nevezetességeket. Megnézzük a várost, felfedezzük a környéket, hiszen a kicsi még nem járt itt. Bizony, úgyhogy meg fogjuk mindent nézni. Egyébként érdekes itt a Uránváros, folyamatosan mozognak itt a buszok, és ami a legérdekesebb, azt mindjárt megmutatom nektek. Egyébként itt vagyunk, mondom, Pécsnek a nyugati részén, a külvárosban, egy nagy autóbusz végállomás mellett. Itt van egy hatalmas Tesco is, illetve a pécsi 3. színház, de a további érdekességeket megnézzük mindjárt. Egyébként a helyi közlekedés nagyon csalóka, mert nem csak ezek a zöld buszaik vannak, hanem ezek a sárgák is, mi ugyanahoz a vállalathoz tartoznak, gondolom ők a korábbiak, a zöldre festett pedig az újabb. Vannak itt Volvo 7700-asok, látjátok, olyan, mint ami Budapesten is van, illetve a vadonatúj buszok, amit itt láthattok. Van itt egy ilyen 1000 éves telefonfülke is. Ez nekem budapestiként azért már egy retro látvány, mert nálunk már nem nagyon található meg. Egyébként nagyon szépek ezek a buszok, ezek fognak érkezni hamarosan az Arrivához is. És amit itt jobban megoldanak, mint Budapesten, és tanulhatnának Pécstől, hogy nem kell ezeknek a buszoknak beállni a garázsba, hogyha lemerül az akkumulátoruk, ugyanis itt a nagy végállomáson van töltő. Úgyhogy ezek kiállnak a forgalomból, és amíg nem indulnak el menetrend szerint, addig fölrakják őket töltőre. Úgyhogy az előbb szedte le pont a vezető,
itt vált töltésen ez a busz, kinyitotta ezt a részt, és akkor ott volt rajta, és leszette, feltöltött valamennyire, és indul útnak. Úgyhogy ezt tényleg valóban eltanulhatnák a BKK-nál is, mert szerintem hatalmas ötlet. Én el tudnám képzelni akár Újpalota, Nyírpalota útnál is egy ilyen töltőpontot, vagy bárhol máshol a városban. És a helyi futár kijelző már írja is, hogy mikor fog érkezni a buszunk, mutatja az indulási időt, és mutatja azt is, hogy hányas járat, hova, meg azt is, hogy melyik kocsiállásról. Ugye a 4-es kocsiállásról fogunk menni, a 4Y-nal, 3 perc, sőt, amit szintén eltanulhatnának Budapesten, hogy itt kijelzi azt, hogy melyik alacsony padlós jármű, ilyen kerekesszékes jellel. Az a baj, hogy nagyon vibrál így a kijelző a kamerán keresztül, de ott van, hogyha nem hinnétek el. Úgyhogy ebből a megállóból fogunk indulni. Na és itt lehet, hogy beszólnak, feljöttünk a főpályaudvarig, és a főpályaudvarral szemben áll egy gőzös. Viszont azért lehet, hogy beszólnak, mert a kerítésen belül vagyunk, bár nyitva van a kerítés, tehát nem törtünk ide be. A MÁV-nak valami központja, vagy nem tudom, mi lehet ez, nem kint van a mávos zászló, és csomó mávos alkalmazott itt ül, meg tölti a pihenő idejét. Illetve itt van egy hajtány is mögöttem, csak gondoltam, bejövünk, megnézzük, és megyünk tovább innen a belváros felé gyalog. És közben megérkezünk az első látványosságunkhoz, a Zsolnai szoborhoz, ami itt áll előttünk egy körforgalom közepén, mögötte pedig a Magyar Villamossági Művek, ami szintén zsolnai porcelánból van kirakva, és aki szeretne csodálkozni órák hosszát benne, az le tud itt ülni a padon, és nézheti. Ugyanis a zsolnai porcelán az egyik leghíresebb a világon. 1853-ban alapította a gyárat Zsolnai Miklós, és később fia is, Zsolnai Vilmos is beszállt az üzletbe, és ő vitte sikerre ezt az egészet. Világkiállításokon szerepel, úgyhogy nem csak Magyarországon, de nemzetközi szinten is elismert a zsolnai porcelán, úgyhogy igen, nagyon híres és gyönyörű. Nem tudom, te hozzá tudsz-e fűzni valamit? Van-e zsolnai porcelán, vagy bármi? Nekünk is van porcelánék, és nagyon szépek, és hogyha egy kicsit mentek, akkor ott meg tudjátok a történetét olvasni. Bizony, itt a története, de az előbb el is mondtam, úgyhogy ha erre jártok, akkor meg tudjátok nézni. És egy picikét fölsétálva, itt van előttünk a Jakováli Hasszán Pasa dzsámia, egy törökkori templom, és ugye a törökök rengeteg időt töltöttek ugye itt Magyarországon, több mint 150 évig voltak itt, és rengeteg kulturális dolgot adtak ennek az országnak, és többek között ugye templomokat is építettek. Ugye ez úgymond egy templom, de el lehet olvasni, hogy gyakorlatilag a 16. század második felében épült, és 1961-ben állították helyre, ugyanis szerették volna megtartani ezt a történelmi emlékművet. Be is lehet egyébként menni, körbe lehet nézni, valamint ugye itt van egy szobor az előbb említett úriemberről. Egyébként ő Ibrahim Pecsevi, aki Pécset született, tehát török származású, viszont gyakorlatilag már itt született Magyarországon, ugye ebben a városban, és Budán halt meg 1650-ben, tehát egy oszmán történetíró, aki egész életét Magyarországon élte le, tehát csak származását tekintve volt török, viszont állampolgárságilag ő magyar volt, legalábbis itt élt nálunk. És itt a házak között láthattok egy régi török fürdőnek a maradványát, Memi Pasa fürdőjét. Itt láthatjátok itt a kutakat, illetve valószínűleg itt ültek a törökök, és hát ez volt valójában a mostani fürdőknek az őse. Úgyhogy itt is itt van, ugye ezek ilyen külön helyiségek voltak, ahova leültek fürdőzni. Itt van egy kút is,
És itt van Lili is. Persze nem burkába meg, hogy mondják, ez csadorba, hanem minden másba. És gyönyörű, várjál, ezt láttad? Igen. Gondolom ez valami ízé lehetett, nem? Valami szauna, vagy nem tudom. Szerintem honnan jött a gőz. De nézzetek meg, milyen szép ez a templom, a igen. motivumok. Igen, csak nagyon le van kopva így a maga a vakolat. Tehát ezért ráférne egy felújítás, mert egyébként tényleg nagyon szép templom, főleg azzal a festménnyel, Jézussal középen. Úgyhogy nagyon szép itt a környék. Közben már itt sétálgatunk, sétáló utcában, és haladunk be a belváros felé, a főtérre, hiszen ott még lesznek bőven látványosságok. Megérkeztünk ide a városházára, nézzétek milyen szép. Itt van a Jami templom, és közben próbáltam egy nem túl szélzajos helyet találni, ezért bebújtam a Hunyadi szobor mögé, mert nem lehetne érteni ebből semmit, amit mondok, hiszen el akartam nektek mondani Pécs történetét, ha már itt vagyunk. Gyakorlatilag a II. Században alapították a rómaiak, akkor még Szofiáne néven, emiatt nem csak a zsolnai porcelánról, hanem a Szofi cigiről is, valamint a pécsi sörfőzdéről, meg a borászatáról is híres ez a város. Magyarországon egyébként az 5. legnagyobb település, Budapest, Debrecen, Miskolc és Szeged után, és eléggé nagy kulturális központ. 2010-ben nyerte el Európa kulturális fővárosa címet, és hogy jobban belemenjünk a történetében, a 4. században a kereszténység egyik központja lett, valamint 1009-ben Szent István király itt alapította meg a püspökséget, és későbbiek folyamán megalapították az ország egyik legnagyobb egyetemét a 14. században, ez a Pécsi Tudományos Egyetem, ami ma is több mint 30 000 hallgatóval rendelkezik, és talán ezt is meg fogjuk majd nézni. Viszont nézzünk itt körbe, mert mögöttem található például a Jami templom, ő is a török időkből maradt ránk. Ezután elindultunk a Király utcán, hogy megnézzük a Nemzeti Színházat, amely 1895-ben nyitotta meg a kapuit a nagy közönség előtt. Ebben a városban is közlekedik egy városnéző kisvonat, amely elhalad a főbb nevezetességek előtt. A Zsolnai kutat Zsolnai Vilmos emlékére fia 1908-ban ajánlotta fel a városnak, viszont az első világháború miatt csak 1930-ban állították fel. Csontvári szobra mellett elhaladva meg akartuk nézni a rózsakertet, valamint a török kutat, viszont sajnálatunkra zárva volt. Érdekes volt ez az épület is, amiről később kiderült, hogy csak egy egyszerű kávézó. Elhaladtunk az ókori sírkamrák felett is, amely 2000-ben került fel az UNESCO világörökségi listájára, és itt gyakorlatilag megnézhetjük az északi és nyugati provinciájának, a római birodalomnak a kora keresztényi temetkezési építkezéseit. Elérkeztünk a Dómtérre ezután, ahol megnézhettük a pécsi bazilikát, amelynek 4 tornya magasodik az ég felé, amelyek egyenként 60 méter magasak. Maga az épület egyébként csak 22 méter magas, ahogyan ezt láthatjátok ebből a videóból is, illetve 22 méter széles. Nagyon gyönyörű festményekkel van díszítve, illetve megtalálhatóak többek között, ha jól emlékszem, a fehér márvány is. Megnéztük a templomban található kápolnát is, ha jól tudom, ezt Jézus szíve kápolnának írták ki. Lementünk, későbbiek folyamán pedig az altemplomban, ami a 4. században épült, és ez volt az alapja az egésznek. Na, itt vagyunk a templomnak az aljában. Nézzétek meg, milyen gyönyörűen csarnok épület. Úgyhogy hát körbenézzünk, és még fel is fogunk menni a tetejére, a toronyba. Elindultunk a toronyba, hiszen benne volt a jegyárba ennek a megmászása, ami gyakorlatilag 60 méter magas volt, ahogy ezt előbb említettem is. Egyébként a 11. században alapították itt a székesegyházat, mai formáját pedig a 19. század végén ért el Schmidt Frigyes tervei alapján. És fel is értünk ide a toronynak a
tetejére a dómnak, és innen nagyon gyönyörű Pécs városa, amit mindjárt meg is mutatok nektek, és hát nagyon hosszú volt, de felfele az út nagyon sok lépcső volt, engem is kifullasztott, megpróbálom nektek timelapse-ba bemutatni. Hát egy 4 másodperces timelapse videó készült erről, és körbenézzünk, mert tényleg megéri. Körbenéztünk a toronytetőbe, hiszen ott is nagyon gyönyörűen be lehetett látni az egész várost, nem csak a tévétoronyból. Itt éppen Pécsnek a déli részét láthatjátok. Aztán megnéztük a Barbakánt, hiszen egykor nem csak ez a székesegyház állt itt, hanem egy egész várrendszer volt megtalálható. Viszont amivel nagyon nagy problémák volt, hogy nagyon meredek volt a lépcső, és tele volt rengeteg galambbal, ami nehezítette ennek a megmászását, hiszen folyamatosan figyelni kellett nem csak a lábunkra, de a fejünkre is, de innen is csodálatos volt a kilátás a városra. És közben itt sétálgatunk már az északi várfal sétánynál, pont itt az egykori püspöki vár mellett, és hát Lilit megkérdezzük, hogy bírtad ki ezt a dómot, ezt a tornyot, mert ha jól hallottam, akkor több mint 100 lépcső volt, te olvastad el? 133 lépcső. A hölgyet kérdeztem meg, 133 lépcsőt kellett felmenni. Hát igen, ez nem semmi. A toronyhoz. És melyik volt az, amely a legjobban tetszett ezek közül? Hát a lenti rész, ez olyan tetszett. Ja, már maga a templom? Igen, már a dóm. Igen. Azon kívül a Barbakán, vagy a többi? Az is tetszett, de inkább az jobban, ez hangulatos volt. Igen, és úgy néz ki, hogy nem fogunk felmenni már a Misina tetőre, ugyanis a tévétoronyba akartunk bemenni, de már a tornyozás már megvolt, és láttuk fentről is Pécset, illetve hát az a baj, hogy óránként közlekedik itt a busz, és azért elmenne itt az egész napunk, hogyha még oda is fellátogatnánk. Valamint ugye meg akartuk nézni még a kisvasutat, de az csak igen, sajnos. Igen, csak hétvégén közlekedik. Igen, úgyhogy ez most kimarad, ez a program. Állatkert, ez még nem fog, mert ez otthon is van. Úgyhogy megyünk szerintem vissza a szállásra. Még egy picit wellnessezünk, aztán még holnap mutatunk nektek valamit. Szép jó reggelt, és a harmadik nap péntek van, tehát az utazás napja. A mai nap folyamán el fogjuk hagyni Pécset, és visszatérünk Budapestre. Viszont itt vagyunk a Zsolnai negyedben, ahol még a nézők nem tudják, vagy lehet, hogy tudják, hogy mi található. Eljöttünk még a vonat indulás előtt, mert itt van mögöttünk a egykori pécsi villamos. Ugye, aki nem tudná, bár most nem a közlekedés rajongókra gondolok, akik még a pályaszámokat meg a karbantartási időpontokat is fejből vágják, hanem azoknak, akik csak ide tévedtek a csatornára, és nem pont emiatt néznek engem. Pécsnek volt egykor villamosa, aminek a hálózatát még most is láthatjátok itt a térképen. Ugye 3 villamos viszonylat közlekedett, a Zsolnai gyár, a főpályaudvar, a budai külvárosi pályaudvar és a Hadapród iskola érintésével. Régi fotókon megelevenítik a villamos oldalán, ez egy nagyon jó ötlet, és ez nekem nagyon tetszik. És egykor bent állt a belvárosban ez a villamos, aminek a vágányait még a mai napig lehet látni, tegnap le is filmeztem ezt nektek, és hát ugye nagyon csúnyának tartották ott a belvárosban, ezért kihozták ide a Zsolnai negyedbe, hiszen annó innen is indultak a villamosok, legalábbis van köze itt a környéknek a villamos közlekedéshez, és ide állították ki ezt a típust. Látjátok, hogy nagyon szépen felújították, tehát átfestették, kicserélték még itt látszik a fényszórót is, úgyhogy nagyon nagy becsben tartják ezt a villamost, és emléket állít az egykori közlekedésnek. Hát most én úgy vettem észre, hogy azért jól jött volna egy villamos közlekedés. Ugye 1913-ban indult meg Pécsen, és 1960-ban szűnt meg, ugyanis hát már nem számított akkor korszerűnek ez az egész, és hiába rengeteg pénzt belefektettek, úgy gondolták, hogy autóbuszokkal
sokkal jobban ki tudják váltani, illetve hát az első álom az volt, hogy majd trollibuszokra cserélik, de trollibusz sem közlekedik a városban, csak ugye a tükebusznak a járművei, amikkel találkozhattatok az elmúlt napokban. És hát úgy tűnik, hogy villamos nélkül is Pécs egyébként nagyon kezd kizöldülni, hiszen gyakorlatilag rengeteg elektromos buszuk van. Most már itt vannak a BID-k, miatt valaki beleköt, hogy nem BID, hanem BYD buszok, meg az e-citárók is, amik nagy számban előfordulnak. Mi is egy ilyennel érkeztünk, úgyhogy nagyon szép munkát végeztek. Hát ezzel a képsorral szeretném én lezárni, illetve elköszönni tőletek. És ahogy említettem, ideje tőletek elbúcsúznunk, hiszen megyünk már haza. Nekem személy szerint a véleményem, hogy tetszett ez a város. Egyébként szép és tényleg megérdemli a kulturális örökségek listáján szerepeljen. Amit nagyon sajnálok, hogy nem tudtunk felmenni a tévétoronyban, mert már nem volt időnk, illetve hát a mecseki kisvasút sem közlekedett csak hétvégén. Ezért így a hegyi kalandok kimaradtak, és csak a városban tudtunk bóklászni, de ha van rá igény, későbbiek folyamán valamikor visszajöhetünk ide felfedezni a várost. Neked mi a véleményed így az egész túráról, az egész kirándulásról? Nekem is a város nagyon tetszett, a múzeumok, a régi házak, azok is nagyon szépek voltak. Rendben. Köszönjük szépen, hogy megtekintettétek a videónkat. Ha tetszett, akkor mindenképpen dobjátok rá a lájkot, és kommentáljátok, hogy minél több embernek kiajánlja a videókat, vagy ha még nem vagytok feliratkozva, akkor iratkozzatok fel, mert ezekkel a módszerekkel tudjátok igazán segíteni a videózást, hiszen mi a saját büdzséből finanszírozzuk, és hogyha a YouTube pénzéből kellett volna, amit én a reklámbevételek után kapok, akkor majdnem, hogy fél évig kellett volna gyűjtögetni ahhoz, meg félrerakni, hogy ide jöjjünk, és tényleg mi nem kérjük azt, hogy küldjetek pénzt, meg támogassatok PayPal, Patreonon, hanem tényleg tegyétek meg az interakciókat, hogy megérje, és legyen a YouTube-ból több pénzünk, hogy el tudjunk minél több helyre menni, hiszen mi ezt ebbe forgatjuk bele. Köszönjük szépen a megtekintést, legyetek jók! Sziasztok!